Sziasztok, én itt vagyok, és most töltsük be a legújabbat, vagyis a... Vagyis szerintem úgy a 14. szintet. Igen, itt már máson vagyunk. Igen, itt már vannak kicsikék is. Ugye az utóbbi részben nagyon megtetszett nekem a... Úgy is hívják? Shotgun. Ezért most is ezzel fogok. Nagyon tetszik nekem a shotgun, gyerekek. Igen, ez is már újabb szint. Itt már minden ilyen piros. Yes! Gyerünk, gyűjjetek, ne féljetek, gyerünk. Gyertek, Dávid bácsi, így kapjátok, mert ha akarok már rage-et. De akkor gyűjjön valami fenn. Valami gyűjjön. Igen, amúgy itt minden erősebbek. Mi az, boss? Mi az? Jó van. Megöltem. De azok hogy jönnek ki a falból? Mindegy. Tudjátok mi a rossz? Hogy már csak 28 ammo van a shotgunban. Ami a kedvencem. Ugye, megimádtam a shotgunt. Ez nélkül nem tudok írni. Pláne a rage nélkül. De jó, rage. Ó, ammo, azt szeretem. Ezek amikor öd, ne öd. Megyünk kettő ilyen. Ne. Mit csinálsz, Dávid? Jó. Idni, akkor most kimegyek, amit valahogyan kinyitottam. 3, 2, 1. 4-es jön a kezem, már ugye most plazmát lövök. Hé! Nem azzal, ezzel. Vagy inkább most azzal. Ugye most abba kell nekem lőszer. Mert ugye most csak 34 van. Még nem egy jó szám. Igen, elmész. Ezek itt a ládák, ezek itt azok a robbanószerek. Ezek itt a ládák, ugye, amik vannak így alapból. De máma meg föltömörítek ezután egy videót. Azaz... nem tudom, de máma meg fölteszek valami gameplaynek videót. Bármi is lesz az. Ugye, emelem... Igen, aki lássa ezt a videót, akkor hát az írjon kommentbe. Mert kommentbe írjon. Már csak úgy írjon. Azt szeretem a kommentet. Aztán a legvégén, a legutolsó pályán, amikor végigvittem, jön majd a pontozás. Hogy milyen a grafikája még, stb.
valami hangot lehet hallani, akkor az a bátyám. Igen, ugye a részekben, amikor így vannak ilyen akkor az a bátyám. Megöllek. Mondom ezt a játékot, de akkor is végig kell játszanom a videó kedvéért. Valami nukleárreaktort akarok majd végigjátszani. Nem tudom, hogy hívják. Majd mindegy. Majd utána keresek. Az itt van valahol. Ugye ahol játszom, hát az könnyű, beírjátok a Google-be, vagy ahova akarjátok, nagy betűvel Dark Soul. Nem kód a játék se, csak rámész és ki lesz a Dark Soul. Rámentek, és már is játszottok. És ennyi. Nem akarsz itt hozzászólni. Öt. Jó. Gyerünk! Ja. Nem láttam. Hát ugye itt most ilyen pirosak ezek a hülyeségek is, még a állatok is. Itt még nem láttam a Slendermant. Most mondom, hogy itt még nem láttam a Slenderman. Azt így előttem gyűnne egy ilyen Slenderman, mondom. Most tényleg pirosba, hogy nézhet ki a Slenderman? Hát talán így. Miért beszélek? Ez a legerősebb Slenderman. Ja, ez itt a legerősebb? Plazma megmentette az életemet. Plazmát örökké fogom szeretni. Ez vége. Na akkor. A pénzből szedünk valamit. Ebben nem lehet putkálni? Mi a baja? Mindegy, akkor vegyünk. Itt a Rage-nél van, szóval vegyünk egy ilyet. Best Power. Hát akkor vegyünk ilyet. Nem tudok venni. Igen. Egyet veszek. De annyiba kerül. Értem. De tudok venni. Megőrít ez a játék. Jó, nem érdekel. Csősztok.